hogy a 40 fölött, hogy az idő valami más értelmet nyert. Tehát úgy az idő, hogy az a fajta idő, hogy már így nem kótyavetyélem el a saját időmet. Szóval sokkal jobban figyelek arra, hogy kinek, minek és mire adom oda. És ezáltal tudok magamnak spórolni feltöltődést, mert ugye ha nem olyan sok helyen szórom szét az erőmet, amire egyébként azért lenne igény, tehát a sok-sok mindenféle beszélgetés, támogatás, minden, de most már eljutottam oda, hogy így át tudom gondolni, hogy nekem ez így most mit hoz, mennyit ad, mennyire vesz ki, és akkor tehát a saját egyenlegemre is figyelek a végén. És nem vagyok olyan sokszor mínuszban, mint mondjuk 40 előtt, 40 után már kicsit több a plusz. De érdekes ez, mert a hallgatókkal osztom meg, hogy a hölgyek nem tudták, hogy én a felvezetőben milyen szöveget írtam. És olyan szépen csatoltok folyamatosan oda-vissza, és tényleg ez a beszélgetés az elégedetten élni témára fűződik fel. Novika, te hogy pihensz? Én abszolút csatlakozom az Évikhez a reggel indítás, a napindítás fontosságával kapcsolatosan, és én is hajlamos vagyok, akár egy picivel korábban is kelni azért, hogy meglegyen ez a kis csendes, nyugis, teljes kávéval a kezemben töltött én idő. Nekem nagyon sokat ad a természet. Egyszer rájöttem gyerekkoromban, hogy nekem bármi bánatom van, és leülök, szarvason nőttem fel, szarvason, Köröspartra, és csak nézem a vizet, meg a túlparton a mocsárciklusokat, akkor kb. 5 perc alatt minden bánat elmúlik, és hogy ez olyan jó. És akkor nézegettem, hogy ez azért van, mert zöld, vagy ez azért van, mert szép, vagy ez miért van. Aztán a végén úgy döntöttem, hogy mindegy, hogy miért van, ha itt vagyok jól, akkor ide kell ülni, amikor bánat van. És most Budapesten, illetve egészen pontosan Szentendrénél, de nyilván nem lehet csak úgy leugra-bugrálni a Köröspartra, szarvasra, amikor valami nyomaszt, de a természet máshol is visszaadja ezt, és most az utóbbi években lett 2 kiskutyánk, ami nekem nagyon régi vágyam volt. Egy kutya, csak sosem mertem bevállalni ebben a pörgős életben, és aztán egyszer csak így rám zuhant, mondjuk úgy. 2 egyszer? Kis különbséggel, 2, igen, időben egy kis különbséggel. És egyrészt rendszerre tanítanak, tehát igenis ott azt a reggeli sétát, meg az estit, azt nincs mese, azt be kell iktatni, és annyira jó indítani a napot, hogy elrendezek mindenkit, és utána elmegyünk és sétálunk.